Srácok, itt köszöntök mindenkit egy újabb Stumble Guys-os videóba, amiben ma csak pörgetni fogunk, és a legújabb keréken fogok pörgetni. Ezen a Mr. Beast-es keréken, ezt a Mr. Beast Wheel-en, és van 1365 Jimmy tokenem. Azt jelenti, hogy tudok több mint 30-at pörgetni, és most először egy 10-est pörgetek szerintem. Úgyhogy nézzük, az első az a speciálra 6 pont. Ezért nagyon jó. A következő az 5 a Legendary-ra. Oké, következő 10 a mítikusra. 34-en van rá. Következő az 5 a Legendary-ra. Ez már mindjárt a fele meg lesz. Következő mítikra 4, ez nem annyira jó a 4 pont, de azért azt is becsülni kell. Következő 5 a Pizza Box Jimmy-re. Következő az pedig a mítikre 15, de azért azt is becsülöm. Következő az még 10 a mítikusra. 60-an van már a mítikre, és már megvan a fele az. 5-öt erre a Pizza Box Jimmy-re. A következő, akkor 6-ot még a Pizza Box Jimmy-re, és ennyi. A következő 10-est pörgessük. Jön az első, az 12 lesz a Moneyboarding Jimmy-re. 75 van már. Következő 5-re a Pizza Box Jimmy-re, oké. 12 még a mítikusra, tehát hogy már 87 ponton van rá már. Ami azt jelenti, hogy ez már meg lesz, és 6 a Shogun Jimmy-re, amire 100 pont kell kerekelni. Következő 3 erre a Pizza Boxra. Következő az 10 erre a Moneyboarding skinre. Következő nem bánnám, ha Moneyboardingra kapnék, de azért a következő 2 a Moneyboarding skinre, de azért is becsülök. 8-ot a Moneyboardingra, azzal már 107 ponton van rá. Következő meg 6-ot erre a Pizza Box Jimmy-re, és ennyi volt, 665-ön van. Egy 10-es tudok még. Következő 5-öt erre a Pizza Box Jimmy-re. Következő 5-öt a Specialre. Következő 12-t a mítikusra. Már csak 1 pont kéne rá a mítikusra, és meg lesz. Étek, majdnem. De a Pizza Box Jimmy is már mindjárt meg lesz. Következő Pizza Box Jimmy mindjárt meg lesz. 8-at a Specialre adott. Akkor a következő az 5-öt a Pizza Box Jimmy-re, amivel meg lett, és a Halloween tokenesbe megy. Ezt nem hiszem el. Úgyhogy attól függ, megvan a mítikus is, let's go, srácokat. Ennyi. Már csak a Special kéne. Specialre kérek, Specialre. Most már csak az a menő Special kéne. Tök mindegy, már megvan a Mythic skin. Pontosan 9-et tudok. 10-et a Specialre, úgy van, 53 van rá. Srácok, a következő turnamentben 40-et is lehet kapni erre a Specialre. Tehát, hogy úgy induljunk ki az egészből, hogy plusz 40, vagyis 10, 130-ból 40, 90
pont kell, és akkor meg lesz majd az a skin. 8-at erre a Mythicre duplikátban. Következő az majdnem 6-ot még a specialre. Következő léci, hogy valami jót, nem már. Nem Pizza Box Jimmy-t kértem. Következő az majdnem a specialre jött. És szerintem az utolsó vagy utolsó előtti pörgetés. De azért 5-öt a specialre beadott. Utolsó pörgetés szerintem. És kész, igen, utolsó pörgetés volt. És már nem tudok pörgetni, csak ezen tudok. De azért meg vagyok elégedve ezzel, amit pörgettem, mert jót pörgettem. Sőt, még erre a nosra is ad 15-öt, amit már régóta dobál nekem. 2-t a specialre, de az most nem kell. Ez másik specialre, akkor 5-öt a no skinre, és utolsó pedig 50-et erre a Jinxre. És még tudnék 2, csak most nem pörgetünk. Ugye akkor kezdjük azzal, hogy megszereztem ezt a Moneyboarding Jimmy skint. Tehát játszunk ezen a Jimmy Token Rush-on. Úgyhogy ugye én már egy pár trükköt tudok rajta ezen a mappon, de nem tudom, hogy hányan, de srácok, az a lényeg, hogyha a kosárlabda jön annál a résznél, srácok, most figyeljetek, és ha felugratok, akkor egy magasra földob, tehát, hogy ezt ki kell használni, ezt így. Ebben a szituációban, ugye most 2-t fogok menni. Itt legérdemesebben, hát és látjátok, így föl tud dobni a kosárlabda, csak most én nem használtam ki sikeresen. Látjátok, így, ilyen sikeresen föl tud dobni kosárlabda, de most elrontottam ezt az egészet, úgyhogy. De azért szépet megyek. De minek jössz elém? Jó van, mindegy. Így is. Már. Tessék, ott is vagyunk, be is jutottam. Ugyan megérdemes ezt a videót érdemes megnézni ezt a videót, aki kíváncsi arra, hogy melyik skint szereztem meg nyitásból. Ugye nem itt most nem a gemes pörgetéseket vettem, hanem Jimmy tokeneseket, és azzal meg lett ez a skin. Tehát, hogy igen, srácok, lehet kapni currency Jimmy tokent majd a következő hogy hívják, turnamentben. Srácok, én a helyetekben játszanék a turnamenten, meg én mindig játszom a turnamenten, aki meg játszik a turnamenten, annak örülök, mert én mindig szoktam játszani a turnamenttel, ezt én így csinálom. Helyette itt tábukom, persze, de ne ugorjál neki a fejemnek, tesó, mert mérges leszek. És nem jutok be, bazd meg. Bocsánat már, hogy ennyire csúnyán beszélek, de van, azért csináljuk meg a napi. Mit kell csinálni? Bocsánat. 20. Use 3 different emote. Egy kollektálni 3 different emote-ot. 3 különböző emote-ot kell használni. Tehát, hogyha használom a villámcsapást, már a labdát azt használtam, akkor használnom kell a boxot is, meg a villámot.
ugye srácok, ha szeretnétek, hogy a következő részben is legyen olyan, hogy challenge-eket csinálok magamnak, és azt kell teljesítenem egy videóban, és addig nem megyek el, ameddig meg nem csináltam. És ugye például ez, hogy használjam a special emote-ot, vagy nem használhatok speciális emote-ot, vagy valami ilyen challenge-re gondoltam, én nem nagyobbat. De ne lökjél le! Könyörgöm, ne lökjél le! Mérges leszek. Akkor lebukszolnak. Várjátok. Ezt most nagyon megszívtam, mert hogy ezek lelöktek, ezek a hülye gyerekek. De azért nagyon szépen elmegyek. Annyi, most sikerült ez a trükk, és meg is érek másodiknak, hát szép. Látjátok, srácok, így kell lecsolni a pályát, amit mondtam az előbb, de most nézzük, hogy... És srácok, ezt a taktikát ti is használhatjátok nyugodtan, hogyha szeretnétek. És hát valaki, itt aztán kiesett, akit néztem, de srácok, ugye mai nap ennyi mítikkel gazdagodtunk, meg egy legendary-val, az offerből ugye azt a pizzás lábnyomot meg mindjárt berakom, mert nekem tetszik. Aki nem tudná, hogy melyiket vásároltam meg, hogy nem egy offert vásároltam, hanem kettőt, mert úgy volt megérős, meg úgy volt jó offer. De ne ugorjál neki a fejemnek, ez a halálom, amikor nekiugrik az ember a fejemnek. Én ezt úgy van. Akkor a boxolást használtam. Hoppá, az azért egy kicsit problematika volt, de azért bejutok 7-nek, tehát hogy azért az szép volt. Már csak a villámcsapást kell használnom valamelyik eliminációs mapon, amit nem tudom, hogy melyik lesz, csak azt argkás. Én erről a mapról nem mondom azt, hogy nagyon rossz. Azt sem mondom, hogy nagyon jó. De azért használtam. Várjál, most megpróbálom sikeresen használni. Hoppá. Nem sikerült. Lebukszoltam azért. Hoppá, az kicsit távolra ment. Aha, ő is tud azért valamit boxolni. Hát valakit itt beleboxoltam nagy vámoszba. Hoppá! Azt azért meg kell nézni. Mekkorát mentettem ott avval a villámmal, mit csinált a gyerek? Hát azt srácok, az nem naponta szokták csinálni. Ki kirepül, az már kirepül egyből. Meg azt csináltam, hogy visszajöttem, és kész. És leboxoltam. Kaptam 10 Jimmy tokent, ami az is valami. Nézzük meg, hogy mennyink van. 10-ünk.
Jó, 2 még belefér a pörgetés, és utána még a videónak 6-ot majdnem a specialre. Kregre. 2 a specialre. Köszönöm, úgyhogy sziasztok srácok! Köszönöm, hogy itt voltatok velem ebben a mai videóban, és további tartalmakért nézzétek ezt a csatornát, hogy ezt a skint, meg ez 22 pont kéne, és akkor még kapok 40-et a turnamenten, és akkor meg lesz. De ugye srácok, ha szeretnétek ilyen tartalmakat még, akkor iratkozzatok fel rám, sőt, most megnézzük milyen skineket kaptunk. Pizza Box Jimmy. Először is lábnyom, Golden Pizza, igen, és animáció az meg jó lesz, úgyhogy sziasztok srácok!